Ez itt egy kis unboxingos kérdésfelelek, vagyis először lesz az unboxing. Ugye már sokan gondolom tudjátok, hogy megérkezett hozzám egy Tangle teaser, amit igazából jófogásra rendeltem, de egy avonos hölgy vette magának, és vagyis hát avonban dolgozó hölgy megrendeli nem tudom mennyiért az avonból, és ő ingyen postával 2340 forintért eladja, nem tudom mi a kereslete, de nem baj, ez már legyen az ő problémája. Úgyhogy így ugyannan most ki fogom nektek bontani, egy ilyen kis cuccba jött, egy kis dobozba, most ezt felvágom. Na, nyitom is meg. Itt az alján látszik, itt a Tangle teaser egyébként benne. Itt van. Itt ez a kis készülék, igazából nem sokat lehet belőle látni. És ebben a kis dolog volt, így van. Ez egy Tangle teaser originál egyébként, úgyhogy ez nagyon jó. Itt van a bontója. És egyébként az van ráírva, hogy jól bont, meg azt olvastam is róla. Úgyhogy egyébként most elég kócos a hajam, szóval itt hátul is. És direkt ezért lett kócos hajam. Hát igen, ezt máskor, amikor próbáltam fésűvel, nem is fésülte, hanem ilyen de ez meg látjátok, szépen fésüli, nem húzza, egyáltalán nem húzza, hajlakot is nagyon jól kiszedik, mert már próbáltam igazából, vagy hát nem azt próbáltam, hanem barátnőmnek volt, és itt próbáltam, és neki is kiszedte a lakot, meg nekem is. Úgyhogy ja, igen. Na, most jön a kérdezfelelek rész. Ugorjunk egy kicsit előre. Sportolsz valamit? Igen, sportolok, lovagolok és cheerleaderkedem, vagy sportmalánykodom, vagy szurkoló vagyok. Igen. Szereted a karácsony? Ja. Szereted a karácsonyt? Ha igen, miért? Azért szeretem, mert ugye megvan ez a kis karácsonyi hangulat, meghit pillanat, beiglit eszünk, stb. És szeretem. Mit szoktál csinálni szilveszterkor? Szilveszterkor én... Tudjátok, mit csinálok? Hát bulizom. Hát azt, amit más emberek. Ilyen egyik barátnőmnél szoktam bulizni. Utcabálra is szoktunk menni, úgyhogy ott szoktam lenni, úgyhogy ott találkozhatok velem utcabálba, és... Ja, találkozhatok velem utcabálba. Ismerlek, hát nem tudom, ki vagy, és hát szerintem nem, egyébként nem. Ki a legjobb barátod? Hát nyilván a telefonom és az internet. És a tükör. Nem, úgy nem. Tükör az annyira nem. Harcban vagyunk éppen. Szóval nincs úgy kifejezetten legjobb barátom, csak úgy vagyok. Van állatod? Igen, van állatom. És majd lesz is róla ilyen kutyatag, vagyis tervezek kutyatagot róla, úgyhogy igen, van állatom, egy kutya. De erről majd részletesebben lesz majd a kutyatag videóban, vagy állattag. Hülye vagy? Hát nem mondom magamat hülyének, nem vagyok fogyatékos, szóval nem a fogyatékosokat, akik betegek, hanem úgy fogyatékosok, hogy ilyen nagyon, hogy nem betegek, hanem csak szimplán hülyék. És úgy fogyatékosok, nem... Na, értek, hogy etem. Na, szóval igen. Szóval ezeket nem... Szóval nem vagyok hülye. Hanyadikos vagy? Én 6-os vagyok. Hanyadik korosztályban 18-an, kertésházban laksz? Nem. Van Facebookod? Van. És egyébként az infoboxba ki szoktam venni a nevemet, és az Instagramomat is, szóval Instagramon is kövessetek, és lájkoljatok a képeket. Ja. És ehhez a videóhoz is lájkoljatok. Nyomjatok egy lájkot. Kapjátok el ezt a gombot? Igen, nyomjatok rá, igen. Ott van valahol a videó alatt balra. Igen. A feliratkozás pedig egy kicsit lejjebb jobbra. Úgyhogy igen. Kapjátok el ezeket a gombokat és nyomjatok rá gyorsan, amíg lehet. Még igazából mindig lehet, szóval nyomjatok rá. Na. Most tartottunk. Ja, igen. Van osztálytársad, aki videózik? Van osztálytársam, vagy 3 osztálytársam van, aki videózik. Úgyhogy van Direction rajongó, vagy igen.
Ha igen, ki a kedvenced? A kedvencem Harry és Niall, de főleg Harry a kedvencem. Igen. Mi a kedvenc számotok? A Drag Me Down. Can you drag me down? Igen. Drag Me Down. Szereted a tejet? Én nagyon nem szeretem a tejet. És a kakaósat is? Az se. Nagyon szeretem. És a kakaósat is. Amúgy nem szeretem a tejet, szóval nem. Lesz 3 litert egy kihívás? Nem, mert nem szeretem a tejet, szóval nem. Nem fogom magam ezzel kínozni, már bocsi. Mondjuk lehet, hogy lesz, nem hiszem. Nem lesz, szerintem nem lesz. Hol laksz? Miskolcon lakok, de így nem fogom én nektek megmondani, hogy hol lakok, mert hogy ne úgymond zaklassatok. Úgyhogy nem, csak Miskolcon lakok. Nem Budapesten, csak Miskolcon. Szereted az Oreót? Igen, szeretem az Oreót, nagyon imádom az Oreót, nagyon imádom az Oreót! Mi lenne, ha egy Oreót adnék a csengének? Egy Oreós szorival még akkor is tejet, még akkor se tejet inna, hanem csak kakaóporral inná. Mi lenne, ha adnék egy Oreót? Hát akkor megenném. Nyilván. Lesz majd kutyatag vagy állattag videó, amilyen állatodon attól függ. Na, lesz, vagy tervezek csinálni kutyatag videó, de írjátok meg lent kommentben, hogy legyen-e. Na, következő pedig. Nem más, mint. Na, milyen a Tangle teaser? Erről a videó elején volt unboxing. Úgyhogy ezt nem válaszolom meg, de nekem nagyon tetszik. Következő, milyen lett a kreppapírtól a hajad? Hát igazából ilyen lett, már egyszer kimostam, de nagyon mondjuk. Nem olyan rendesen, csak egy kicsit már halványabb lesz sokkal amúgy. De nagyon jó, mert itt fenn nekem piros volt, itt meg kék. És azért nem csináltam róla DIY-t, vagy ilyen videót, mert igazából nem vizáró a kamera, és nem tudtam volna, és az egész fürdőszobát lefröcsöltem. Egyébként úgy kell, hogy fogsz mondjuk egy ilyen pici tincset, rácsolod a kreppapírt, bevizezed, kinyomkodod, és ráteszed az alufóliát, majd 20 percet vársz vele, semmit nem csinálsz, megmelegíted az alufóliát, én is így fogtam, hogy meleg, és hogy meg kell melegíteni az alufóliát, hogy meleg. 1 percet vársz tényleg fullosan egyet. Kihúzod a kreppapírokat, hogyha szorul, akkor kibontod, és megszállítod a hajad, vagy meg lehet hagyni simán levegő szárni, megszállítottam, és akkor ilyen kis cukiság lett belőle. Én amúgy észrevettem, hogy a kékből fekete lett, és valahol van lila is benne. Szóval ez ilyen nagyon jó lett egyébként. Szereted a Star Wars-t? Igen, szeretem a Star Wars-t, meg láttam mind a 6-ot. Ja, meg a 7-et, és ami most jött ki. Láttad a Star Wars 7-et? Igen, láttam a Star Wars 7-et, és tetszett? Hát tetszett, de igazából ugyanazt a történetet dolgozták fel, hogy van egy család, abból lesz nem tudom hány a siker, mondjuk sima ikrek. Egyik gonosz, másik jó. Megölik apukát, bla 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 bla. Halálcsillag helyett most az a másik, nem tudom milyen bolygó volt, meg most Luke Skywalker és Darth Vader helyett Han Solo, meg az az új hős, nem is tudom a nevét, amit. Ja, igen, mi az? Nem tudom, nem mindegy, tök mindegy amúgy, meg ugye Rey megint a jó, bla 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 bla, átszúrja kenyert, bla bla bla. Igen, szóval, hát mondjuk nekem tetszett, meg jó volt, de ugye ezt a történetet dolgozták fel, úgyhogy, de azért tetszett. Na, ennyi lett volna ez a videó, hogyha tetszett, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok fel. És, hogyha szeretnétek még kérdezfeleket, kutyatagot és ilyeneket, akkor írjatok meg lent kommentben. Ja, és egyébként még gyorsan elmondanám, hogy majd tervezek DIY videót erről, gumikarkötős cucc, meg ez is ilyen gumikarkötő csináló gumiból van, mind a kettő, egy ceruza díszítő, meg ez egy gumilabda, ami nagyon jó pattan, úgyhogy én szeretem, színe is jó. Na szóval, iratkozzatok fel és írjatok meg lent kommentben, hogy legyen ezekről a videó.
Úgyhogy kapjátok el azt a lájkot és a feliratkozást. Sziasztok!